Ezzel a vízminőség vizsgálóval egyszerűen helyezze vízbe, hogy gyorsan leolvassa az értékeket, és könnyen megállapítsa ivóvize biztonságosságát. Vízminőség értékelési szabványok. 40 alatt, kiváló vízminőség. 80 alatt, minősített vízminőség, közvetlen fogyasztásra biztonságos. 200.400, átlagos vízminőség, közvetlen fogyasztásra nem ajánlott. 500.700, rossz vízminőség. 700 felett, súlyosan szennyezett, ne igya meg ezt a vizet, és a víztisztító javításra szorul. Tényleges teszthivatkozás, a palackozott ásványvíz értékei többnyire 21-40, ivóvízhez biztonságosak, a 307 vagy 398 közötti csapvíz közepes minőségű, közvetlen fogyasztásra nem ajánlott, a vízautomatákból származó víz 35-40 közötti értéke tökéletesen iható. A műszerképes csapvizet, palackozott ásványvizet és vízautomatákból származó vizet tesztelni, pontosan azonosítva a vízben lévő szennyeződéseket. A műszer kiváló teljesítményű, és megfizethető ára ellenére a teszteredmények megbízhatóak és pontosak. Közvetlenül a gyárból értékesítünk, kiküszöbölve a közvetítőket és biztosítva a magas költséghatékonyságot. Bármikor tesztelje otthon a vízminőséget, hogy biztosítsa családja ivóvíz biztonságát.